Sziasztok! Üdv újra a csatornán! A mai videóban a popzene vitathatatlan királyáról, Michael Jacksonról lesz szó. Azt hiszitek, mindent tudtok róla. A mai részben olyan titkokat és érdekességeket mutatunk be, amelyek még a legnagyobb rajongókat is meglephetik. Íme egy kis ízelítő. Tudtátok, hogy volt egy titkos fedőneve, amelyet minden szállodában használt? Vagy azt, hogy a Thriller klipjében szereplő zombik megalkotásához valódi holttestekről készült felvételek szolgáltak alapul? Maradjatok velünk, mert sok ilyen és ehhez hasonló sztorival készültünk nektek. Michael Jackson az egyik legérdekesebb és legellentmondásosabb személyiség volt a popkultúra történetében. Sokan csak a sikereiről, dalairól, táncáról és a botrányairól tudnak, de kevesen vannak tisztában azzal, hogy valójában mennyire összetett és különleges ember volt. A világ előtt egy magabiztos, lenyűgöző előadó állt, de a színfalak mögött egy rendkívül szorongó, biztonságmániás ember rejtőzött. Annyira félt attól, hogy valaki megmérgezi, hogy a turnén saját szakácsot utaztatott magával. Ez a szakács kizárólag neki főzött, és az elkészített ételeket speciális, lezárt edényekben szolgálta fel, amelyeket csak ő maga nyithatott ki. Bizalmatlansága olyan mértéket öltött, hogy a világ legjobb szállodáiban is a saját ágyneműjét használta, amelyet a személyzete vitt magával és húzott fel az ágyára. Paranoiás viselkedésében nagy szerepet játszott hírhedten nehéz gyerekkora, amelyben apja, Joe Jackson szigora és az állítólagos bántalmazás okozta trauma sosem gyógyult be teljesen. Miközben a világ a Thriller vagy a Billie Jean ritmusaira táncolt, Jackson gyakran magányosan szorongott, és a bizalmatlanság falai mögé zárkózott. Talán éppen ez a kettősség, a káprázatos külső és a törékeny belső világ közötti kontraszt tette őt a popzene egyik legérdekesebb alakjává. Kevesen tudják, de Michael Jackson igazi állatbarát volt, és számos egzotikus állatot tartott Neverland birtokán. A legismertebb közülük természetesen Bubbles, a csimpánz, akit gyakran láthattak a rajongók a zenész mellett pózolni a fotókon. Bubbles azonban csak a jéghegy csúcsa volt. A birtokon volt 2 tigris, Thriller és Sabu, több zsiráf, különféle egzotikus madarak, kígyók és még egy elefánt is, amelyet a Thriller album sikerét követően vásárolt. Az állatkertszerű birtok azonban nem csak Jackson személyes örömét szolgálta. Része volt annak a gyermeki világnak, amelyet maga körül teremtett, és amelyet gyakran megosztott beteg és hátrányos helyzetű gyerekekkel, akiket rendszeresen meghívott birtokára. Az állatokhoz való viszonya sokat elárult személyiségéről is. Munkatársai szerint gyakran töltött hosszú órákat azzal, hogy beszélgetett az állataival, különösen Bubbles-szel, akivel megosztotta gondolatait, félelmeit, olyan módon, ahogyan emberekkel ritkán tette. Idővel azonban, ahogy a birtokkal kapcsolatos fenntartási költségek emelkedtek, és az állatok is idősödtek, a legtöbb állat új otthonba került, specializált menhelyekre és állatkertekbe. Bubbles például ma egy floridai csimpánzmenhelyen él, miután felnőtt korára túlságosan agresszívvé vált ahhoz, hogy háziállatként tartsák. Jackson állítólag rendszeresen felkereste őt átköltöztetése után is, és jelentős összegeket adományozott a menhely fenntartására. Michael Jackson híres volt a különleges alvási szokásairól, amelyek sokkal extrémebbek voltak, mint ahogyan azt a legtöbb rajongója valaha is gondolta volna. Az énekes egy speciálisan kialakított, oxigéndús hiperbarikus kamrában aludt, amely szerinte lassította az öregedést és segített megőrizni a fiatalságát. Ez nem csupán egy furcsaság volt, hanem életmódjának központi eleme. Orvosi feljegyzések szerint Jackson súlyos álmatlanságban szenvedett, amit tovább súlyosbította fellépések utáni adrenalin és az állandó nyomás, amelyben élt. Közeli barátai szerint voltak időszakok, amikor napokig egyáltalán nem aludt, csak különböző gyógyszerekkel próbálta pihenésre bírni a szervezetét. Az alvási nehézségeinek kezelésére erős gyógyszereket szedett, ami részben hozzájárult a tragikus halálához is. Lisa Marie Presley, Jackson egykori felesége egy interjúban elárulta, hogy házasságuk alatt sokszor előfordult, hogy Jackson 3-4 napig folyamatosan ébren volt, majd hirtelen összeesett a kimerültségtől, és akár 24 órát is aludt egyfolytában.
Alvási rutinja annyira felborult, hogy gyakran a nappalokat ágyban töltötte, és éjszaka volt aktív, stúdióban dolgozott, zenét szerzett, vagy egyszerűen csak a birtokán sétált. A turnék során külön csoport foglalkozott azzal, hogy biztosítsa a megfelelő körülményeket a pihenéséhez, beleértve a szoba teljes elsötétítését és hangszigetelését, valamint a pontos hőmérséklet beállítását. Michael Jackson nem csak a zenében és a táncban bizonyult rendkívüli tehetségnek, hanem kevesen tudják róla, hogy festőként is jelentős műveket alkotott. A nyilvánosság elől többnyire rejtve tartott hobbija volt a rajzolás és a festés, amelyet gyermekkora óta művelt, és amely menedéket jelentett számára a hírnév nyomása elől. Neverland birtokán külön műtermet rendezett be, ahol órákat töltött vázlatok és festmények készítésével. Alkotásai főként gyermekeket, állatokat és fantáziavilágokat ábrázoltak, tükrözve belső világának ártatlanságát és álomszerű hangulatát. Bár műveit ritkán tárta a nyilvánosság elé, néhány közeli barátja, köztük Elizabeth Taylor és Macaulay Culkin is kapott tőle saját készítésű alkotásokat ajándékba. Egy volt alkalmazottja szerint Jackson művészi tehetsége annyira lenyűgöző volt, hogy ha nem a zenei pályát választja, könnyedén elismert képzőművész válhatott volna belőle. A festés mellett Jackson komoly műgyűjtő is volt, milliókat költött különféle művészeti alkotásokra és ritkaságokra. Gyűjteményében klasszikus festmények, szobrok és különleges történelmi relikviák is helyet kaptak. Különösen vonzódott a reneszánszkori művészethez és a 19. századi romantikus festészethez. Halála után néhány személyes alkotása árverésre került, és meglepően magas áron kelt el, bizonyítva, hogy művészi tehetsége messze túlmutatott a zenei színtéren. Ha tetszenek az ilyen típusú videók, mindenképpen nézz körül a csatornámon, ahol számtalan hasonló tartalom vár rád. Nézz körül nyugodtan, nem hajt a tatár. Sokan nem tudják, de Michael Jackson szinte megszállottan gyűjtötte a különleges és ritka könyveket. Személyes könyvtárában több mint 10 000 kötet található volt, amelyek között számos első kiadás és aláírt példány is szerepelt. A könyvek témái rendkívül változatosak voltak. Művészeti albumok, történelmi munkák, filozófiai értekezések és természetesen a gyermekkönyvek hatalmas gyűjteménye. Jackson különösen kedvelte a 19. századi klasszikusokat és az illusztrált mesekönyveket. Ez a szenvedélye jól tükrözte intellektuális oldalát, amelyet a médiában kialakult imázs gyakran eltakart. Könyvtárosa szerint naponta akár több órát is olvasással töltött, és különösen szerette a költészetet. Walt Whitman, Edgar Allan Poe és Ralph Waldo Emerson művei álltak közel hozzá. A könyvek között különleges helyet foglaltak el azok a kötetek, amelyek Pán Péterről szóltak, illetve J.M. Barrie egyéb művei, mivel Jackson erősen azonosult a soha fel nem növő fiú karakterével. Érdekesség, hogy amikor turnéra ment, mindig magával vitt egy kisebb válogatást kedvenc könyveiből, és a szállodai szobákban olvasással töltötte az előadások közötti időszakok jelentős részét. Barátai szerint a könyvek jelentették számára az egyik legfontosabb menekülőutat a hírnév nyomása elől. Könyvgyűjteményének egy részét aukción értékesítették halála után, és egyes ritka példányok több $10,000 áron keltek el, bizonyítva a gyűjtemény minőségét és jelentőségét. Michael Jackson szinte megszállottja volt a rekordoknak és a Guinness rekordok könyvében való szereplésnek. Nem elégedett meg azzal, hogy természetes tehetsége és kemény munkája révén sikereket ért el, mindig a történelem legnagyobb előadó művésze akart lenni, és ezt számszerűsíthető eredményekkel kívánta bizonyítani. A Thriller című album sikere után tudatosan dolgozott azon, hogy minden korábbi rekordot megdöntsön. Menedzserei és közeli munkatársai szerint gyakran kérte a legfrissebb eladási adatokat, és szinte megszállottan figyelte, hány országban áll a listák élén. Amikor megtudta, hogy a Bad című album nem fogja meghaladni a Thriller sikerét, állítólag napokig depressziós volt. A rekordok iránti megszállottsága annyira erős volt, hogy a Bad turnét kifejezetten úgy tervezte, hogy megdöntse a korábbi koncertlátogatottsági és bevételi rekordokat. Érdekesség, hogy a Guinness rekordok könyvének egy példányát mindig magánál tartotta, és rendszeresen lecserélte a legújabb kiadásra. Idővel több mint 40 Guinness rekordot állított fel, köztük olyanokat, mint a legtöbb jótékonysági adomány egy popstártól, a legtöbb Grammy-díj egyetlen albumért, és természetesen minden idők legnagyobb példányszámban eladott albuma, a Thriller. Amikor a Black or White című dalának videóklipjét a becslések szerint 500 millió ember nézte egyszerre a világ 27 országában,
Jackson külön eseményt szervezett, hogy átvehesse az ezért járó Guinness rekordot tanúsító okiratot. A rekordok hajszolása nem csak szakmai sikereit, hanem személyes bizonytalanságát is tükrözte, mintha ezekkel az objektív mérőszámokkal akarta volna igazolni saját értékét egy olyan világban, ahol gyakran érezte magát meg nem értettnek és kritizáltnak. Michael Jackson élete során különös, szinte már misztikus kapcsolatot ápolt Elizabeth Taylorral, ami több volt egyszerű barátságnál. A két sztár között olyan mély kötelék alakult ki, amely sok tekintetben az anya-fia kapcsolathoz hasonlított, miközben egyenrangú barátok és bizalmasok is voltak. Taylor volt az egyik olyan ember Jackson életében, akiben feltétel nélkül megbízott, és akinek a véleményét mindig kikérte fontos döntések előtt. Ez a barátság akkor kezdődött, amikor mindketten már túl voltak karrierjük csúcspontján, és hasonló kihívásokkal néztek szembe. A hírnév terhével, egészségi problémákkal és a média gyakran kegyetlen figyelmével. Közös volt bennük, hogy mindketten gyereksztárként kezdték pályafutásukat, és sosem élhettek meg normális gyerekkort. Jackson gyakran látogatta Taylort a Beverly Hills-i otthonában, ahol órákig beszélgettek művészetről, az életértelméről, vagy éppen csak közösen néztek filmeket. A színésznő volt az egyik olyan ember, aki előtt Jackson levehette a maszkot, szó szerint és átvitt értelemben egyaránt. Különleges barátságuk egyik emblematikus pillanata volt, amikor Taylor lett Jackson 1997-es Elizabeth című dalának ihletője, amely a History albumon jelent meg. Az énekesnő sosem hagyta cserben barátját a nehéz időkben sem, még akkor sem, amikor a Jackson ellen felhozott vádak miatt sokan elfordultak tőle. Az utolsó évekig kitartott mellette, és Jackson halála után egyike volt azoknak, akik a legmélyebben gyászolták. Utolsó nyilvános Twitter üzenetében azt írta, hogy megszakadt a szíve, és hogy Jackson volt élete legnagyobb szerelme, természetesen nem romantikus értelemben, hanem lelkitársként. Mielőtt folytatnánk, számomra majdnem ugyanennyire meglepő tény, hogy a videó nézők több mint 90%-a nem iratkozott fel a csatornára. Szóval, ha érdekelnek az ilyen típusú videók, kérlek iratkozzatok fel, ezzel is támogatva a munkámat, hogy minél több és minél érdekesebb videókat tudjak készíteni nektek. Szóval nyomj rá a feliratkozás gombra. Michael Jackson a 80-as évek közepétől kezdve speciális fedőneveket használt, amikor hotelekben szállt meg, hogy elkerülje a rajongók és a média figyelmét. Ez nem csupán szeszély volt a részéről, hanem biztonsági szempontból is fontos óvintézkedés, hiszen a világ egyik legkönnyebben felismerhető embereként számára nehéz volt a névtelenség megőrzése. Az évek során több tucat különböző álnevet használt, és gyakran változtatta ezeket, hogy ne váljanak ismertté. Az egyik leggyakrabban használt fedőneve a Mr. Jefferson volt, ami nyilvánvaló utalás volt az egyik kedvenc sorozatára, a Jeffersonékra. Emellett használta a Dr. Dolittle nevet is, ami az állatok iránti szeretetére utalt, hiszen az említett karakter az állatokkal tudott beszélni. Személyzete szerint az egyik kedvenc álneve a Michael Newman volt, amit azért választott, mert a Newman szó jelentése új ember. És Jackson sokszor érezte úgy, hogy szeretne újjászületni, új identitást felvenni. Turnéin és külföldi utazásai során még bonyolultabb biztonsági protokollt követett, gyakran használt anagrammákat, sőt japán és arab neveket is. Érdekes módon a személyzettel is szigorúan betartatta ezt a szabályt. Még a legközelebbi munkatársainak is az éppen aktuális fedőnevén kellett őt szólítaniuk a szállodákban, és komoly következményei voltak annak, ha valaki véletlenül elszólta magát. Ez a fajta rejtőzködés jól mutatja, mennyire ellentmondásos volt Jackson élete. Egyrészt a világ figyelmének középpontjában állt, másrészt kétségbeesetten próbált láthatatlanná válni, és normális életet élni, ha csak rövid időre is. Michael Jackson nem csak a zeneipar egyik legnagyobb újítója volt, de egy rendkívül sikeres üzletember is, aki stratégiai döntéseivel forradalmasította a zenei jogok kezelését. A pop király egyik legzseniálisabb üzleti húzása a Beatles katalógus megszerzése volt a 80-as évek közepén. Amikor 1985-ben tudomására jutott, hogy az ATV Music, amely a Beatles dalainak jelentős részét birtokolta, eladóvá vált, Jackson nem habozott. Annak ellenére, hogy korábbi mentora és barátja, Paul McCartney felhívta a figyelmét arra, mekkora értéket képviselnek a katalógusok, Jackson $47,5 millió fizetett a jogokért, ami akkoriban hatalmas összegnek számított.
Ez a lépés örökre megváltoztatta a kettejük barátságát, és McCartney sosem bocsátotta meg Jacksonnak ezt az árulásnak tekintett üzleti húzást. Idővel ez a befektetés sokszorosan megtérült, hiszen a Beatles dalai folyamatosan bevételt termeltek a jogdíjakon keresztül. A katalógus értéke az évek során folyamatosan növekedett, és amikor 1995-ben Jackson a Sony Music Publishing katalógusával egyesítette, létrehozva a Sony ATV közös vállalkozást, a katalógus már több $100 millió ért. Ez a stratégiai üzleti döntés biztosította Jackson pénzügyi stabilitását még azokban az időszakokban is, amikor karrierje hullámvölgyben volt. Halála után a katalógus értéke tovább nőtt, és amikor 2016-ban a Sony megvásárolta a Jackson hagyaték részesedését a Sony ATV-ben, már $750 millió fizetett érte. Ebből is látszik, hogy Jackson nem csak zenei zsenialitásával, hanem üzleti éleslátásával is messze kora előtt járt, felismerve a szellemi tulajdon valódi értékét egy olyan időszakban, amikor a zeneipar még egészen más modell szerint működött. Ha tetszenek a videók és szeretnél hozzájárulni ahhoz, hogy még több ilyen videó készüljön, akkor a köszönet gombbal megteheted. Nem kötelező persze, de minden egyes támogatás nagyon jól jön, és tényleg sokat jelent nekem. És már az is rengeteget számít, ha megnézed a videót, dobsz egy lájkot, vagy csak írsz egy kommentet. Köszönöm előre is. Michael Jackson ikonikus Thriller videóklipjének elkészítése messze túlmutatott egy egyszerű zenei videóklip elkészítésén. Valóságos filmes produkcióvá nőtte ki magát, amelynek kulisszatitkai ma is lenyűgözőek. A rendező John Landis volt, aki akkor már az Amerikai Vérfarkas Londonban című horrorfilmmel bizonyította, hogy érti a műfajt. Jackson kifejezetten azért választotta őt, mert igazi horrorfilmet akart készíteni a dalhoz, nem csupán egy táncos videóklippet. A forgatás közel 2 hétig tartott, ami akkoriban példátlanul hosszú időnek számított egy videóklip esetében, és a költségvetése $500 000 körül mozgott, ami szintén rekordnak számított a 80-as évek elején. A sminkmesterek Rick Baker vezetésével dolgoztak, aki Oscar-díjas szakember volt, és korábban az Amerikai Vérfarkas Londonban vizuális effektjeiért is ő felelt. A zombisminket mindenkin 5-6 órán át készítették, és Jackson maga is órákat töltött a sminkszékben. Landis visszaemlékezései szerint a zombik mozgását archív filmfelvételek alapján koreografálták, amelyeken a bomlási folyamatok miatt mozgó holttesteket lehetett látni. Ez a morbid részlet adta a klip hátborzongató hitelességét. A forgatás nem volt mentes a feszültségektől sem. Jackson, aki Jehova tanúja volt akkoriban, utólag aggódott, hogy a videó okkult tartalma miatt elöljárói kiközösíthetik. Emiatt a klip elejére egy nyilatkozatot kellett elhelyezni, miszerint a film nem tükrözi Jackson hitét, és nem népszerűsíti a természet felettiben való hitet. Végül a Thriller nem csupán egy videóklip lett, hanem kulturális mérföldkő, amely örökre megváltoztatta a zenei videók készítésének módját, és bebizonyította, hogy egy videóklip is lehet művészi értékű alkotás. Ez volt a mai videó Michael Jacksonról, és azokról a kevésbé ismert tényekről, amelyek jellemzőek voltak a pop király életére. Remélem, tudtam nektek újat mondani, és ti is elgondolkodtatok azon, milyen összetett személyiség is volt valójában. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornára, hogy hasonló tartalmakról ne maradjatok le. A komment szekcióba írjátok meg, melyik Michael Jackson dal a személyes kedvencetek, és miért. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, hamarosan jelentkezem újabb érdekességekkel.